A Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó iskolák fontos feladata, hogy minél több felnőtt számára biztosítsák a szakma, illetve szakképesítés megszerzésének lehetőségét. A felnőttek oktatása terén a megújult szakképzési rendszerben jó lehetőségek nyílnak azok előtt, akik tovább vagy átképeznék magukat, esetleg egyszerűen csak több lábon szeretnének állni. Szekszárdon a Hunyadi Mátyás vendéglátó és turisztikai technikum 4 szakterületet kínál a jelentkezőknek. Érettségével rendelkezőket várjuk szeretettel még képzéseinkre, ezekre még van hely bőven, úgyhogy tulajdonképpen ahányan jelentkeznek, annyi főt el is tudunk helyezni. Ez azt jelenti, hogy aki érettségit szerez mondjuk ebben a tanévben, vagy korábban rendelkezett érettségivel, és nem tölti még be a 25. életévét, mire végez a tanulmányaival, akkor nappali képzésben tud nálunk szakmát tanulni, technikus osztályban. Az azt jelenti, hogy 4 féléből válogathat. Ez úgy néz ki ez a képzés, hogy 2 évet jár hozzánk összesen, ez csak tisztán szakmai képzés, és ez alatt a 2 év alatt, ez úgy épül fel a 2 év, hogy fél év alatt ágazati alapoktatásban részesül, ahol a turizmus vendéglátás 4 területével ismerkedik, itt az iskolában, például ebben a tanműhelyben majd, és utána egy ágazati alapvizsgát tesz fél évkor, és utána másfél évre pedig duális képzésbe kikerül vállalkozóhoz a tanuló, és akkor hetente visszajár hozzánk bizonyos szakmai órákra. Legyen az tantermi vagy tanműhelyi. A lényeg az, hogy a vizsgára közösen készítjük fel a duális partnerrel a tanulót. A diákoknak a fél év után is van lehetőségük eldönteni, hogy melyik szakterület számukra a legmegfelelőbb. A szakoktatók is tudják irányítani, hát ugye, hogy éppen melyikhez van nagyobb affinitása. Ami közül választhat, az a turisztika. A turisztikából 2 szakmairány van, az egyik az idegenvezető, másik a turisztikai szervező. Aztán van még 3 másik technikus képzésünk. Az egyik a szakács szaktechnikus, a cukrász szaktechnikus, illetve a vendégtéri szaktechnikus. Szintén ugyanaz jellemzi ezt a képzést, hogy fél évig tulajdonképpen mind a 4 területtel ismerkednek, mind a 4 területre bejárnak, és ebből egy vizsgát tesznek. És az a vizsga egyébként majd beszámít a végső szakmai vizsgájukba is. Jelenleg 2 szakma és 1 szakképesítés megszerzése ingyenes, amennyiben a tanulmányokat szakképző intézményben folytatják. Az oktatásba való belépésre bármilyen életkorban lehetőség van. Igazából nem lehet különben különbséget tenni. Változó, évfolyamonként változó, hogy melyik évfolyamban hányan választják ugye ezt a képzést, a technikus képzés ugye 3 módon, vagy 3 típusban, vagy nem tudom, 3 csomagban ajánljuk ugye. Az egyik ugye ez a szokásos nappal is 5 éves képzés. Ott most van egy osztályunk, akik közül a turisztikát, aztán tehát a turisztikát részesítették előnybe, amikor jelentkeztek hozzánk, és amikor most már a 2. évet végzik ugye az ágazati alapoktatásban, most érdekes módon a többi szakmát is, szakmai iránt is érdeklődnek, tehát elég vegyesen fognak majd a továbbiakban majd duális partnerhez kikerülni, olyan nagyjából egyforma arányban. Az érettségi utániakat legtöbbször a turisztika érdekli, de ott is a vendégtéri szaktechnikus az nagyon népszerű, mert ugye egy egész vendéglátóhelynek a vezetését, irányítását rá lehet bízni majd erre a szakember, hiszen olyan gazdasági és egyéb tárgyakat tanulnak, ami feljogosítja arra, hogy egy mondjuk egy éttermet vezessen, vagy a cukrász szaktechnikus egy egész cukrászdát ugye tud vinni, nem kell ahhoz egy külön üzletvezető embert felvenni. Vagy éppen vannak már olyan tanulók, akik már mondjuk elég érettek ahhoz, hogy saját vállalkozásba gondolkozzanak. Lehet, hogy nem rövid, de hosszú távú tervük az biztos az, és már előre gondolkodnak, hogy milyen szakmát kellene ahhoz megszerezniük. Az ágazati alapvizsga mind a 4 terület alapja, tehát ha valaki elvégez egy szakmát és utána szeretne egy újabbat, abban az esetben már csak a szakirányú oktatásban kell részt vennie. Felnőttben ez úgy néz ki, mivel ott lerövidíthető ugye a képzési idő, hogy 1 év alatt tud egy újabb szakmát megszerezni. Tehát, hogyha valaki hozzánk jön érettségi után, mondok egy példát, érettségi után hozzánk jön, és vendégtéri szaktechnikust megszerzi 2 év alatt,
akkor utána felnőtt oktatásba visszairatkozhat hozzánk, és választhat egy újabb szakmát. Népszerű ilyenkor a cukrász szaktechnikus egyébként, hogy akkor legyen egy vendéglátóhelyen akkor mindkét területből mondjuk végzettsége és rálátása, és egy év alatt szerez egy második szakmát. Két szakma és egy szakképesítés mindenkinek ingyenes.